Furcsa belegondolni, de a pénz régen tényleg aranyat ért. Ma pedig szinte csak bizalmon alapul. Sokáig annyi pénzt lehetett nyomtatni, amennyi aranyfedezet volt a trezorban. Ez tartotta kordában a pénzromlást. De az emberek a hétköznapokban papírpénzzel fizettek, és szinte senki sem ment, hogy kérje az aranyát. Ezért az állam egyre több bankjegyet bocsájtott ki, többet, mint amennyire fedezete volt. Aztán jöttek a bankszámlák. A bankok rájöttek, hogy nem kell minden betét mögött valódi pénzt tartani. Elég csak annyit, amennyit nagyjából a lakosság kivesz. Így indult el a modern pénzgyártás. A papírpénz önmagában semmit sem ér. Az értéke abból jön, hogy mindenki elfogadja. Megjelent a fiat pénz, azaz pénzfedezet nélkül bizalomra építve. Hogyha minél több pénz kerül a rendszerbe, annál kevesebbet ér. Azaz ugyanazért a bankjegyét egyre kevesebb dolgot tudsz megvásárolni, mint tegnap. A pénz értéke már nem arany, hanem bizalom.